Sziasztok! Ha most már nem tartotok, akkor láthattok egy igazi, sötét lelkű, utcai fenegyereket, aki nem fél a napos oldalon sem megmutatni magát. Hogy kiről is van szó, megtudjátok a megfelelő időpontban. De előtte mindenképpen meg kell mutatnom nektek ezt az amerikai szépséget, ami nem más, mint egy Elm Vanuatu, aminek már úton van a bemutatója. Úgyhogy figyeljétek a csatornámat. A fenébe. Most veszem észre, hogy itt az idő. Pont. A Seiko története még 1881-ben kezdődött, Hattori & Co. névvel. Akkoriban import és belföldi órák forgalmazásával foglalkoztak, majd 11 évvel később elkészítették saját órájukat, immár Seikosha néven. Majd 85-ben első karórájuk is napvilágot látott. A Seiko márkanevet 924-ben vette fel a cég. A Seiko a Seikoshának egyébként a rövidítése, melynek jelentése körülbelül annyit tesz, mint a gyönyörűen kivitelezett munka otthona. És most akkor lássunk egy pár dolgot, amiben a Seiko világelső volt. 1965-ben első kvarc stopper órája és Japán első búvárórája, a 62 Mass vagy 6217-es, amit bemutattak világelsőként. Aztán 69-ben világelső kvarc karórája, a Seiko Astron jelent meg. 73-ban LCD-s kvarc karórája jelent meg világelsőként, 78-ban ultrapontos twin kvarc karóra, 82-ben TV képernyővel kombinált karóra, és akkor vezették be a Lorus márkanevet is. 83-ban hangfelvételre képes karórát mutattak be, 84-ben számítógéphez csatlakoztatható karórát, 88-ban generátorral működő automata kvarc karórát, amelyből majd a Kinetic lett. 90-ben komputerizált búváróra, a Scuba Master jelent meg, 94-ben Kinetic szerkezetet mutatták be, 98-ban a Seiko Thermic látott napvilágot, ami a világ első testhőjével hajtott karóra. 99-ben a világ első Spring Drive karóráját mutatták be, amely az idő valós múlását mutatja, és valami fantasztikus szerkezet. Majd beszélünk róla egy adásban külön. 2005-ben a világ első háromsávos rádiókontrollos karóráját mutatták be. 2006-ban elektroforézises kijelző modullal szerelt karórát, a Spectrumot. Az elektroforézis ugye ez e-papír kijelzőt takar. 2007-ben a világ első Spring Drive kronográf óráját mutatták be. 2008-ban kimondottan űrsétára tervezett karórát, a Spring Drive Space Valkot mutatták be, és 12-ben pedig világ első GPS Solar karórája látott napvilágot. Úgyhogy most már látjátok, hogy a Seiko az óragyártás megkerülhetetlen alakjává vált, és a fejlesztései a mai napig meghatározzák egyébként az órák fejlődését is. Egyszerre ötvözi egyébként a cég a modern technológiát és az óraipar hagyományait is, úgyhogy fantasztikusan jól dolgoznak ezekkel az elemekkel, de elég is történelemből lássuk a csomagolást is, ami mögötte van. Mit is kapunk azért a 152 000 forintos fogyasztói árért, amit ki kell fizetnünk ezért az óráért. Hát ezt. Egy egyszerű fehér doboz, Seiko felirattal, benne pedig egy másik doboz, meg egy alázdét, erre nincs is szüksége. Igen, hát ez feltétlenül egy újrahasznosított kartondoboz, ami rejti magát az órát. Semmi extra, nézzük is meg. És itt is van az óra. Más nem is kapunk a pénzünkért. Van egy ilyen kis puha szivacs, és az óra maga. Jó, nézzük is meg akkor közelebbről. Nos, tehát
Az SNE 543 P1-es típusszámú óra az 1975-ös 51 mm átmérőjű Tuna becenevű Seiko órának a dizájnját örökölte, ami akkoriban mechanikus szerkezettel látta meg a napvilágot. A rajongók egyébként azért nevezték el Tunának, vagyis hogy tonhalkonzervnek, mert a tok körül lévő védőgyűrű nagyon hasonlított egy konzervdoboz formájára. A street változat is megkapta ezt a védőgyűrűt, de ez már egy kisebb mérettel büszkélkedhet, és a tokvédő is fém helyett egyébként műanyagra lett lecserélve. Gyakran hívják egyébként Baby Tunának is a kisebb mérete miatt. De nézzük is a kisebb méreteket, hogy mit is jelent pontosan ez. A tok szélessége a védőgyűrűvel együtt 46,6 mm, tokfülek távolsága 45,5, maga a tok vastagsága pedig 11,9, egy korona, ami menetes, 6,8 mm-rel, és a tokfülek szélessége pedig hát 22-es, tehát 22-es szíjjal lehet használni. Egyébként a tokfülek furtak, úgyhogy könnyebben lehet rajta szíjakat cserélni, és ahogy látjátok, alig lógnak túl egyébként a tokon a tokfülek, úgyhogy majd megnézzük, hogy viselhetőségben ez mit is jelent. A védőkeret pedig egyébként 3 belső kulcsnyílásos csavarral van rögzítve a tokhoz, úgyhogy akár el is távolítható, ami későbbiekben egyébként majd érdekes lesz. No, ugye ezek voltak a méretek. Az üveg az a Seiko-nak a sajátja, úgy hívják, hogy Hardlex. Ez kevésbé ellenáll a karcolásnak, mint a Zafir, cserébe viszont kevésbé törik. Úgyhogy a tok hátulja az egy menetes acél hátlap, egy cunami hullámdíszítéssel, ami azt jelzi egyébként, hogy ez bizony egy búváróra, ami 200 méterig vízálló. Ugye látjuk is a tok hátulján, hogy rá van írva, hogy Divers Watch 200 méter, Seiko, Crossplex logó, és ugye a kaliber, ez egy V157-es kaliberrel szerelt, egy szerkezettel szerelt óra, ami a gyártó szerint plusz 15 vagy mínusz 15 másodperc per hónap járás eltéréssel még jónak mondható. Persze egyébként ez a valós életben sokkal kevesebb. A szerkezet maga egyébként egy szolár szerkezet, ami azt jelenti, hogy a napenergiából nyeri a járáshoz szükséges energiát, 9 óra napfénnyel feltöltve, 10 hónapnyi járástartalékot tud felhalmozni magában az óra, pontosabban az akkumulátorában. Mesterséges fénnyel egyébként 120 óra vagy 120 óránál több is szükséges lehet a maximális feltöltésére. De vigyázni kell azonban egyébként, hogyha a napra tesszük az órát, mert a forró nyári közvetlen napfényre nem ajánlatos kitenni húzamosabb ideig az órát, mert károsított szerkezet és a számlap is megvetemedhet a nagy melegben, úgyhogy ezzel nagyon vigyázni kell. Jó, a szíj az egy zöld szilikonszíj, elég puhának mondanám, van rajta egy ilyen bőr mintázat, bőrszeri mintázat. És ugyanúgy ez a cunami motívum megjelenik rajta, egyszer fókuszt talál a kamera, akkor látszik is, igen.
jó egyébként nem is rossz, belül pedig egy ilyen kis vájat van benne, jobb szellőzés érdekében, illetve ezek a hullámok pedig hogyha esetleg neoprén ruhát veszünk fel, akkor így tágul az óra, tehát ez maga a búvárruha bővítési lehetőség, ha úgy nevezzük. Jó, a számlapnál, ha már számlapnál tartunk, hát ez egy finom szemcsés mintázatú solar panel számlap. Nem tudom, mennyi fog látszani belőle. Ilyen apró barnás pöttyök vannak egyébként rajta, talán most látszik egy kicsit. Jó, és akkor azt kell tudni róla, hogy rakott négyszög indexek vannak rajta, ha jól látom. Igen, hát valami olyasmi, mint a rakott lenne. Igen. Minden indexen egyébként ilyen vintage jellegű barnított Seiko Lumibrite festés található, amelyek természetesen világítanak a sötétben. Elég brutális a svájci Superluminumához képest, talán még egy picit jobb is. A számlapon összes felirat egyébként nyomtatva van, láthatunk rajta egy Seiko logót, egy Prospex logót, X-nek mondják, egyébként egy P és egy S összekulcsolva adja ki a Prospex. Ez ugye a Prospex, ez egy rövidítés, a Pro Specifications, professzionális paraméterekkel rendelkező búváróráit jelöli így a Seiko, és ugye ezáltal így alkalmas profi búvár tevékenységek végzése is az óra, ugye 200 méterig vízálló is, tehát azzal nem is lehet probléma. Találtunk még rajta egy Solar feliratot, ugye ami az óra szerkezetére utal, illetve hogy 200 méterig vízálló, amit az előbb már mondtam is. Dátumkijelzés egy fehér kerettel ellátott 4 óránál kapott helyet, szépen diszkréten. A mutatók pedig fekete szögletes mutatók, nem csak formában szerintem, hanem színben is nyilván passzolnak az indexekhez. Megkapták ugyanazt a Seiko Lumibrite-től, vintage barna festéset, amit az indexek, és persze világítanak is a sötétben. A másodperc mutató egyébként szépen jár, hát szinte tökéletesen igazodik a percosztásához az órának, nézitek, és egyébként a mozgásában is minimális visszacsapás látható. Az óra viseleten nagyon kényelmes kis csuklón is, ráadásul egy igazi kettős személyiséggel van itt dolgunk. Hát ugye miért is mondom ezt, mindjárt mutatom is. Először is megnézzük gyorsan csuklón, hogy néz ez ki. Hát az én csuklómon ilyen. Ez egy 18 centis csukló, amin látjátok. Kicsit a szilikonszíj az már nekem talán hosszú. Egy centivel vagy 2-vel simán jobb lenne, ha rövidebb lenne. Itt már látjátok a fülét egy picit furán. Alapvetően még elmegy szódával, meg legalábbis. De maga az óra, az ekkora átmérő csuklón teljesen jól néz ki. Teljesen okés. Viselhető, nem zavar, ugye a korona 4 óránál van, nem bálja bele magát a csuklódba, hogyha esetleg vissza is feszül. Teljesen okés. Ezzel a zöld szilikonszíjjal tök menő egyébként. Jó, a lünettáról még nem beszéltünk, egyébként ez egy acél lünetta. Az egész óra PVD-be vonatos, ez is PVD-be vonatos. Egy lumpöttyel a tetején. 120 klikkes, egy irányba forgatható búvár lünettáról beszélünk. Egyébként nagyon pontos,
Kicsit a védőkeret miatt egyébként nehéz forgatni, mert itt ki van marva két oldalt, itt a védőkeret, körülbelül így, ebben a részben. Itt viszont védi az órát fölül, és emiatt elég kicsi helyen férsz hozzá, ahol lehet tekerni, de alapvetően nem rossz. Jó, a koronát az könnyű elérni, kitekerni is könnyű. Ennyi, kitekerjük. Kihúzva, másodperc stoppos. Jó, betekertük. És akkor nézzük is, hogy miért is mondtam azt, hogy kettős személyisége van az órának. Ahhoz, hogy meg tudjam nektek mutatni, szükségem lesz egy eszközre, amivel eltávolítom a védőkeret csavarjait. Ugye 3 csavarról beszélünk. És így még nem távolítható el a védőkeret, ehhez ki kell csavarnunk a koronát. Így ki is kell húznunk, és le is vettük. Jó, visszacsavarjuk a koronát. Így. Na, hát most akkor láthatjátok, miről beszéltem. Tehát így az óra keret nélkül 40 mm-es körülbelül, de le is mérjük, hogy nem mondjunk hülyeségeket. 41,3. Jó, tehát így egy 41,3 mm-es órát kapunk, 46 helyett, és fantasztikusan gusztusos, tehát hogy nagyon-nagyon kellemes, kisebb fajta, akár napi viseletre is fantasztikusan jól hordható. Így is az óra. Nyilván így nem lesz olyan atombiztos, hogyha nekivágod mondjuk egy radiátornak vagy egy ajtókilincsnek, viszont cserébe nagyon-nagyon kellemesen elfér a csuklón még így is. És ami nagyon-nagyon nagy királyság, hogy így most már teljesen elérjük a lünettát, és olyan kellemesen forgatható, vagy valami félelmetes. Egyébként nagyon szépen bepozícionál, nem lötyög, teljesen jól van összhangban az indexekkel, úgyhogy ezt nagyon jól összehozta a Seiko, mert szokott lenni egyébként náluk probléma, hogy a lünetta nem kattan be abba az állásba, ahol éppen az indexek vannak, úgyhogy ez egy eléggé nagy probléma a Seikoéknál, és mai napig nem oldották még meg drágább órákon sem, hogy ez tökéletes legyen. Ennél az óránál most jól állnak az indexek és a lünetta mutatói. És egyébként, hogyha valakit zavar, hogy a tok oldalán itt vannak ezek a lukak a csavaroknak, ugye a helyei, amik rögzítik a műanyag védőkeretet, akkor egyszerűen csak azt kell csinálnia, hogy vásárol 2,5 mm-es csavarokat, mondjuk 3 darabot, és becsavarja őket a nyílásba. Persze le is lehet őket vágni egyébként, és akkor rövidebbek lesznek, de nagyjából így néz ki egy ilyen csavarral. Egyébként szerintem csavarral menő, olyan nagyon-nagyon vagány utcagyerek lesz tőle, mintha valami szegecses cucc lenne, meg valami funkciója is lenne csavaroknak. Hát így.
Azért ajánlom egyébként, hogy vegyetek külön csavart hozzá, mert a hozzáadott, ugye, ami rögzíti a keretet, az hosszú és kiáll, és sokkal jobban kiáll, mint mondjuk amit vehettek. A kerethez lévő az szerintem nem annyira szép és esztétikus, hogy így kiáll az óra oldalából, bár lehet, hogy valakinek azt tetszik, tehát hogy igazából azzal is meg lehet oldani a dolgokat. De fillérekért vásárolhattak hozzá ilyen 2,5 mm-es belső kulcsnyílásos csavarokat, és pillanatok alatt felöltöztethetitek az órátokat. Menő, nem? És még nincs vége. Most figyeljétek. Ugye így, hogy ennyire szabadon lehet öltöztetni az órát, megmutatom, hogy néz ki más szíjakkal. Ez is egy nagyon fontos dolog. Én egyébként az ilyen furt tokfüleket egy sima fogpiszkálóval szoktam kicserélni, ugyanis láttam egy csomó embernél, hogy az ilyen olcsó szíjcserélő szerszámokkal annyira szétbarmolják a tokfüleket, hogy valami félelmetesen csúnyák lesznek. Ha használnának egy egyszerű fogpiszkálót hozzá, nem lenne semmi baj. Azzal nem sértheted meg az órát, és ennyi az egész. Egy fogpiszkálóval, tehát hogy értitek, fantasztikus szerszám, és egy tucatot veszel belőle, mondjuk nem tudom, 2 forint. Tehát, hogy ára az nincs. Jó, lássuk először, hogy néz ki mondjuk barna bőrszíjjal. Ez egy gyors stiftes szíj egyébként. Élvezett vele a munka. Jó, hát körülbelül így néz ki. Jó, vegyük is fel, nézzük meg. Hát ez azért nagyon menő szerintem. Mit gondoltok? Írjátok meg a kommentbe, mi a véleményetek, melyik szíj tetszik, még mutatok egy párat. Ez nagyon baró, nekem ez a barna nagyon tetszik. Cool. Jó? És ugye ezt persze kombinálhatjátok, hogy védőkerettel, védőkeret nélkül, stb. Tehát tényleg a lehetőségek táráza határtalan. Jó, ez volt a barna. Nézzünk meg egy feketét is. Igen. És itt mutatok egy másik trükköt. Ez nem gyors kioldós rugóstift, viszont szintén összebarmolt tokok miatt mondom, gyerekeknek gyurmakészletben filléres darab műanyag spakli, vagy bármilyen műanyag spakli, megfogott tokfő, rugóstift, tük, ennyi volt. Tehát, hogy az biztos, hogy ezzel a műanyaggal nem fogom megkarcolni a tokfület, és pillanatok alatt kész is van. Na most ez egy speckó szíj, egyedileg készült aligátorbőr. Hát igen, szóval azt hiszem, hogy elég durva. Nehéz lesz a választás, nehéz lesz. Nézzük meg csukló gyorsan. Hát így. Az aligátor. Hú, ez is nagyon vagány. Brutál menő. Ezt gyorsan megnézzük még kerettel együtt, mert nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy mit ad.
Ugye koronát kivesz, kihúz, megkeressük azt a részt, ahova beilleszkedik, visszadug, visszacsavar. Jó, na. Ilyen, most nem csavarom vissza rá rögzítő csavarokat, de alapvetően így néz ki. Védőkerettel. Iszonyan durva. Hát ezzel is rohadt jól néz ki, basszus. Szerintem megállapíthatjuk, hogy ez az óra egy szíjszörny. Minden szíjat elnyel, tényleg bármit választhatok, szinte bármi jó neki. Jó, és még egy utolsó. Egy NATO. Egy NATO. Gyorsan teszünk rá rúgóstifteket. És a NATO. Mondjuk egy ilyen fekete szürkét. Mit szóltok? No? Nem szóltok semmit? Jó, hát hallgatás, beleegyezés. Ezt is felveszem nektek, hogy lássátok, csuklón. Egyébként én nem vagyok egy NATO figura, én annyira nem kedvelem őket, de alapvetően azt mondom, hogy ezzel is jól néz ki. De az én választásom valószínűleg egyébként az alligátor bőr, az nagyon-nagyon vagány, nagyon menő neki. No. Hát, ő lenne akkor a Seiko Street. Köszönöm, hogy velem tartottatok ebbe a maratoni adásban, és ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra, hogy nem maradjatok le az új videókról, és írjátok meg a kommentekbe, hogy mit gondoltok az óráról. Még egyszer köszi. Sziasztok!